A Kisasszonyok Völgye című regényét mutatta be az olvasóközönségnek televíziónk munkatársa Radosza Sándor. Sokoldalú kollégánk ezúttal a 20. és a 21. századi történeteket írta meg szatirikus stílusban. Sándor minden történetébe beleszövi, végtelen szeretettel és büszkeséggel emlegeti ezt a közösséget, és egy csomó újdonság is kiderült számomra, itt a fesztiválról is most hallottam a Kárpát-medencei Magyarok napjáról, de ami nekem leginkább tetszik, hogy az egyik legnagyobb költőnk Petőfi Sándor szüleit ismerkedtek össze. Szóval magad rajta van Magyarország irodalmi térképén, és most még inkább így lesz, hogy ez a regény népszerűvé válik és sokan olvassák, amiben önöknek is van szerepe, hiszen a legjobb reklám mindig az olvasó. A maglódi bemutató során Bruhács Kinga egyetemi oktató beszélgetett a szatirikus regényt író szerzővel. Hát itt is vannak fronton harcolók, akik nem szerepelnek a műben, és az ő hiányuk ugyanúgy részt vesz a regényben, mint a vágyakozó, a férjüket hazaváró asszonyok a valóságban. Azért azt meséljük el, mert még nem mindenki olvasta a regényt, hogy... Vannak hiányosságait, hogy hol járunk és mikor járunk. Ugye ez egy magyar regény, majd aztán lesz arról szó, hogy nem csak magyar regény, hiszen annyira egyetemes emberi történeteket tartalmaz, hogy bárhol a világon érvényes ez a történet. De azért alapvetően 44-ben indul, ugye ekkor a nyáron, a legsötétebb vészkorszak idején, és 56-ig ível ez a történet. Egy másik napos időszakot igen, igen. 56-ban. Igen. Hát ez a mi 20. századunkra eseménytelen és derűs korszak volt. De több rétege vagy több vonulata van a cselekménynek, legalább hármat így el tudnánk különíteni. Az egyik, ami a völgyben zajlik, a nagy politika, ez a másik a nagy politika színpadán, és van egy ilyen mágikus realista szál is, arról majd külön kérlek, hogy mesélj, mert nekem például az egyik kedvenc vonulatom ebben a regényben. Tehát mi történik, egyáltalán hol van ez a völgy, ez a sosem volt kisasszonyok völgye, miért kapta ezt a nevet, és mi történik ebben a völgyben? Egyáltalán történik-e valami igazán lényeges, vagy cselekményszerű? Ajaj, most minden 8 kérdésre próbálok válaszolni egyszerre. Tehát hát az, hogy völgy, az annak többféle értelmezése van. Az egyik ugye, hogy maga a konkrét a kisasszony, egy völgy. A nagyobb vagy tágabb értelmezésben, tágabb körben gondolhatunk a Kárpát-medencére, az egy igen szívünkhöz közel álló völgy, még akkor is, hogyha már nem akkora, mint volt nem 100 éve. Hát a harmadikat nem mondom a hölgyek jelenlétében, de férfiaknak mondom, hogy majd alaposabban nézzék meg a borítót, mert olyan, mintha egy völgy lenne, de valóban két női lábat is lehet majd látni. Tehát azért mondom, hogy tovább nem fokozom, hogy még miket takar ez a völgy kifejezés. A kis emberekről mintázott történet részleteit a szerző barátai olvasták fel. Szertartása volt nálunk a másoknak írt levél elhallgatásának. Golyku hazahozta a rekedgyédi postáról, mámi elolvasta, én pedig nem adtam át őket. Én voltam a felelős. Tőlem nem tudhatta meg senki az urára vagy a fiára vonatkozó rossz hírt. Ami bizalmi munkakörnek számított a mi családunkban. Ezt például Harangozó Feri küldte az apjának. Nem értettem, miért van magyar betűkkel is, meg orosszal is megcímezve. Mikor Feri bácsi magyarul se szokott olvasni, most meg majd pont oroszul fog. Mikor már nem is él. És különben is. Mit írogat egy legény az apjának? Mikor nincs is karácsony? Drága édesapám, jelentem, túléltem a háborút. De a voronyezsi ütközetről nem írok magának. Azt, ha majd nagy lesz a Szauli fiam, akkor majd neki sem mesélek róla. A szavakról írok, édesapám. A maga szavairól. Mert mintha ma lett volna, 42-ben, azt mondta a rekedgyédi állomáson. Nagyon szégyellem magamat, mert nem bírok itthon tartani, mert nem vonulhatok én a frontra, mert nem bírok helyettet harcolni. Megsebesülni, meghalni, azt imádkozni is csak érted bírok, de helyetted nem. Ezért aztán minden órában imádkozzál, kisfiam. A korábban már mesekönyveket is írt Radosza Sándor, ez alkalommal 20. századi történeteket írt meg szatirikus stílusban. Mindig is kedvenc történelmi témám volt ez az 56-os forradalom, amit sokan sokféleképpen dolgoztak fel. Elkezdtem
írni ezt a könyvet 9 éve, aztán tavaly lendületet kaptam, és idén befejeztem. Aztán nem 56-os könyv lett, bár annak indult, de nem 56-os könyv lett belőle, hanem egy olyan könyv, amit a hátterében a 40-es évek vége, 50-es évek adja a keretet, de valójában egy falu életéről szól, ami lehet akár a mi falunk, a mi városunk, a mi családunk, tehát és lehet a 21. századi történet is, hiszen nagyon sok magányos ember van benne, úgy, hogy egyébként közösségben élnek, akár házasságban élnek, mégis magányosak. Talán a szatirikus regényhez áll a legközelebb, bár itt a szatíra az valamiféle kényszer cselekedett, hiszen olyan súlyos dolgokat kell elfedni, hogy ide már csak a, ezen már csak a humor segíthet. Mely történelmi eseményeket foglalja össze ez a könyv? 44 nyarán a vészkorszakban kezdődik, és egy másik drámai eseménnyel 56. november 4-én ér véget, amikor tudjuk, hogy a Szovjetunió újból lerohanja Magyarországot. Itt sem meséltük el azért az egész könyvet, de részleteket elmeséltünk, és Veres Violetta, Fajka Szilvia, Csóri Csaba és Sereg László barátaim segítségével a közönség egy-egy részletet megismerhetett. Ebből kiderült a stílusa, a hangneme, a szereplők, egy jellemrajza, úgyhogy remélhetőleg élvezték. Kinek ajánlják ezt a könyvet? Ezzel még nem gondolkodtam, de a fiatal olvasók épp úgy megtalálják benne, saját magukra ismerhetnek, mint azok, akik valójában ismerik ezeket a történelmi korokat, de nem feltétlen szükséges, hiszen nem történelmi regényről van szó, tehát nem kell tudni ezeket a dátumokat, eseményeket, akik meg nem tudták ideig, azok most megismerhetik. És egy nagyon fontos kérdés, hol lehet megvásárolni ezt a könyvet? Okulva a korábbi rossz tapasztalatokból, most arra a megállapodásra jutottunk a szerkesztővel, hogy interneten fogjuk árulni, postán elküldjük, nem számolunk fel jelentős postaköltséget, de nem kell elmenni boltban, a mi oldalunkról egyszerűen csak megrendelik, és bárkinek napokon belül eljut a levélszekrényébe.